Sziasztok! Megkeresett engem egy hölgy, aki közel jár a 70-hez, hát bőven elmúlt 60, és azt kérdezte tőlem, hogy én nekem mi a véleményem arról, hogyha valaki beleszeret egy 36-37 éves férfiba, akinek családja van, gyerekei, de a férfi annyira udvarol, hogy most már bele akar menni ebbe a dologba. És hát na, az az igazság, hogy ilyenkor mindig elcsodálkozom, hogy mennyire nem tudnak felelősséggel gondolkodni az emberek. Tehát, hogy mit gondol egy hölgy, hogy mit szeretne tőle egy 35-6-7 éves férfi ember, akinek családja van. És amúgy pedig ugye bármit is mondunk arról, hogy mennyire fent rendeltetett az el. Hát én nem gondolom azt, hogy fent elrendelnék azokat a dolgokat, amik meddő kapcsolatok. Tehát szimplán azt gondolom, hogy nem bírnak a gatyába tartani péniszeket, vagy női nemi szerveket, mert egyszerűen ez számomra, tehát egy online kapcsolódás, ez gyerekek, ha nem követi ténylegesen, tehát hogy nem találkoznak, és évek óta mondjuk leveleznek, és most komolyan értelmesnek mondjuk magunkat, mint homo sapiensek, akkor gondolkozzunk már el rajta, hogy milyen időtöltés ez, amikor velünk levelezik évek óta valaki, és nem történik semmi, csak ez. És oké, hogy akar találkozni, és valamelyikünk ellenáll, de akkor minek csináljuk tovább? Tehát azt gondolom, hogy kicsit el kéne gondolkoznunk azon, hogy mennyire tartjuk magunkat erkölcsileg, főleg a nők. Hát én azt gondolom, hogy amikor tud valaki arról, hogy a másiknak felesége van, gyerekei vannak és családban van, ha a legnagyobb szerelemben van, akkor is nem a legetikusabb belemenni, nem támogatja a túlélést, és hosszú távon meg főleg nem támogatja. Most gondoljátok, hogy kiderül, robbant egy családot, és mit fog nyújtani 70 évesen, majd anyukát pótol a 30 évesnél, vagy 30x évesnél, mert a legtöbb esetben ez van. Tehát nem hinném, hogy más stílus, más betegségei vannak, tehát hogy igen, nagyon ritkán előfordulhat, hogy tényleg egymásba szeretnek, mert olyan az isteni elrendelés, de higgyétek el, hogy meddő, sok esetben meddő. Azért 30 év, ez 30 év, tehát anyakomplexus plusz még egy gyerek felnevelése. Én nem tudom, nekem biztos nem kéne olyan, aki megcsalja a párját miattam. Hát ez így elgondolkoztató. Meg hát ezek a korkülönbséges bulik is elgondolkoztatóak, hogy a 30-40-esek miért választanak 60-70-eseket most egyre sűrűbben. Jól tartják még magukat, persze arra jók, amire használni szeretnék őket. Önkielégítésre maximum. Szóval lányok, asszonyok, hölgyek, gondolkozzatok kérlek el ezeken a dolgokon, hogy legyen már tartásotok, mielőtt belementek olyan dolgokba, amik azt gondolom, hogy nem a javatokat szolgálják, Isten a sírtok a különböző fórumokon, meg a különböző coachoknál, hogy vajon szerete, vajon istenie. Hát, lehet, hogy a szex isteni, de nem hosszú távú. Sziasztok!